Mutatnék itt egy fürdőszobai fabukonyiló ablakot, aminek az a jellegzetessége, hogy nagyon nehezen működik a kilincs, és nyitott állapotban ugye rángatni kell az ablakot, és erőteljes szorulást tud produkálni, azon kívül eléggé feszülnek is a pántok, ilyen nyikorgó hangot ad, és nagyon nehezen működik. Be kell majd állítani, át kell szervizelni az árszerkezetet, és a gumiszigetelést kicserélni benne, hogy szépen tudjon működni, majd megnézzük a javítás után is. Elkészült a fürdőszobai bukonynyíló faablaknak a javítása. Ugye ez a nehezen működő szoruló rángatós ablak, ez most már egy ujjal nyílik, egyáltalán nem szorul, nem nyikorog, nem feszül, kényelmesen szépen nyílik az egész ablak, és a gyári gumiszigetelést is kicseréltük. Buktatni is gyönyörűen lehet. Most már szépen könnyedén működik és szigetel. Köszönöm a figyelmet!